Na hát, sziasztok! Újra itt vagyunk ezen a gusztustalan geci napon. Igen, ma mondjuk nem tudom, hogy miért nem jelölték be Skype-on. Gondolom senki sem akar Mesterem méretű kínálaishez tartozni. Adminként, vagy staffként, vagy csak úgy, hogy ismeri a tulajt Skype-ról. Tényleg a Skype-hoz hozzátenném, hogy hamarosan meg fogjam csinálni a TS-t, és így majd TS-en is elérhető leszek. Erre még várni kell egy kicsit. Nagyon remélem, hogy itt szeretnétek adminok lenni, vagy nem is adminok, egy staffot szeretnétek kapni, akkor még ott van ugye az, hogy ha ezért szeretnél lenni, akkor iratkozz fel, kommentelj, beszélgess, kommentbe írd le nekem a neved, vagy Skype-on. Lényeg, hogy ha admin vagy staff szeretnél lenni, az a lényeg, hogy minden több feliratkozóm legyen, és a feliratkozó száma dönti el, hogy kb. Mennyi staffot veszek fel. Tulajdonképpen ennyit szeretnék mondani, bár még lehet, hogy ez túl friss, hiszen ma raktam fel ezt a videót, az előzőt. Mármint hát inkább hangfelvételt. De nagyon remélem, hogy fel akartok engem venni Skype-ra, és akartok egy admin staff rangot, mert hát ez így kicsit ilyen szarérzés nekem, hogy is mondjam, hogy ennyire parasztok vagytok, hát hogy nem akartok bejelölni Skype-on. Hiszen egy kínlés tulajt ismerhetnétek meg. Itt lakok Magyarországon. Hát az a baj, hogy most nagyon szar gépen van, és így nem tudok gameplayeket venni, meg ilyeneket. Úgyhogy most csak ilyen hangüzenetekbe közlöm veletek, hogy lesznek ilyenek, nyugodjatok meg. Erre még egy kicsit várni kell, de addig is kövessetek figyelemmel a megosztásokat, és innen fogjátok tudni egyébként, hogy mi és hogy. És még egyszer mondom, ha admin staff szeretnél lenni, akkor iratkozzatok fel. Én Lemis 2000 voltam, sziasztok!